Szia, ez itt a PDM-Tube, és ez pedig nem más, mint a kínai gyártó legújabb csúcsmodellje, a Huawei P9. Az egész telefon prémium érzetet ad, külsőleg egy rendkívül szép dizájn sikerült összehozni a tervező csapatnak. A készülékben a Leicával közösen kifejlesztett dupla kamerás rendszer működik, az egyik mögött RGB, a másik mögött pedig monokróm szenzor található, így a színek még életűbbek, mélyebbek, a fotók pedig részletgazdagabbak lesznek. A készülék teljesítménye a teljes mértékben élvonalbeli, ez jól látszik a paramétereken is. Kiemelendő, bár már szinte megszokott az USB-C bemenet és a gyönyörű 5,2 incses Full HD kijelző, ami minket is lenyűgözött. Az előrab dizájnja igazán letisztult, és teljesen a kijelzőre helyezi a hangsúlyt. Itt is, ahogy a többi androidos készüléknél is, lehet választani az előre telepített témákból, annyi extrával, hogy itt még az ikonok is átalakulnak a még egységesebb dizájnért. A váz alumíniumból készült, ezért elég csúszós, így jó, ha biztos kezekben tartjuk, mert könnyen kicsúszhat. A telefon alján megtaláljuk a szokásos mikrofonbemenetet, a hangszorót és az előbb említett USB-C csatlakozót, viszont sajnos csak USB 2.0-ás interfész van mögötte, ami 2016-ban már igencsak elavult. A kamerája jól sikerült, és a két objektív mellé kettős fényű ledet és lézeres távolságmérőt is kapunk. Fotózáskor érdemes kipróbálni a csak monokróm üzemmódot is, mert szép fekete-fehér képeket tudunk lőni a 12 megapixeles lencsékkel, amiket sikerült a tervezőknek a vázon belül tartani, szóval nem rúgnak ki. Ezen belül rengeteg dolgot beállíthatunk, ami számunkra egy kissé szokatlan volt egy okostelefonnál. Videózáskor hátrány, hogy csak Full HD-ben tudunk felvenni, slow motion pedig csak 120 fps-sel, így ezekben elmarad a vetításoktól. A két kamera előnye továbbá, hogyha fent bekapcsoljuk a mélységélesség módot, akkor hasonlóan a DSLR gépekhez elmosott hátterű fotókat is készíthetünk, ami tök jó, viszont néha kicsit gagyi, utólag Photoshopban elblurölt hatást kelthetnek. Az órányomatolvasó elképesztően gyorsan feloldja a telefont, teljesen csúcsérzetet ad. A játékélmény kiváló, akadásmentesen és gyönyörű grafikával futnak a leghardware-igényesebb programok is, minden nagyon gyorsan betölt, köszönhetően a 4 magos Mali grafikus processzornak. A telefon VIP garanciája igen sok extrát kínál, ami a többi gyártónál még nem láthattunk, viszont ezeket nem tudtuk letesztelni, de leírva nagyon jól hangzik a 3 év garancia vagy a 3 hónap képernyő garancia. A P9-nek van egyébként két másik társa, a P9 Lite és a P9 Plus. Érdekesség, hogy az egy SIM-es P9-ben van NFC, a Dual SIM-esben viszont nincs, illetve infrával is csak a P9 Plus rendelkezik. A P9 egyébként nagyjából 180 000 forint környékén szerezhető be. Végezetül nem tudjuk, hogy a nyári idő miatt vagy alapból, de a készülék kicsit gyorsabban melegedett az eddig tesztelt készülékekhez képest, szóval ha P9-et választjátok, ne feledkezzetek meg a hűsítő nyári koktélokról sem. Köszi a figyelmet, ne felejts el jobb alul feliratkozni a csatornára és követni minket a Facebookon is. Hamarosabb újabb tetszekkel jövünk. Hello!